A 22-es választáshoz képest a mostani egy bizonyos szempontból könnyebb, egy másik szempontból pedig nehezebb. Elmondom mind a kettőt, ha lehet. Hogy a 22-ben az amik is ott álltak a mellkasunkon. Tehát nem csak Brüsszel, hanem az amerikaiak is, Biden kormányzat volt, ha emlékeznek rá. Tehát a magyarországi kormányváltásban nem csak a brüsszeli liberálisok, hanem az amerikai liberálisok is érdekeltek voltak, küldték is a pénzt, vagy gurították a dollárokat, adtak erőforrás támogatást úgy, ahogy kell, és vesztettek. Közben Amerikában változás történt, Amerikában nem az ellenségeink vannak, hanem a barátaink, de Brüsszelből továbbra is jön az erőforrás. Ilyen szempontból az amerikaiak már nem az ellenfelénk, tehát könnyebbnek tűnik a választás. Ugyanakkor Brüsszel időközben vett egy nagyon éles fordulatot, van egy stratégiai változás, hogy mit gondol magáról Brüsszel, mit gondol magáról az Európai Unió, mit akar csinálni, és ott a tétek megnövekedtek 2022 óta, és ezeket a téteket, amit ők föltettek az asztalra, ők ezeket nyerni akarnak, és úgy látják, hogy van akadálya annak, hogy ők ezen nyerjenek. És az akadály mi vagyunk. Most fogalmazunk, hogy Magyarország. Hogy a brüsszeli tervek súlya megnőtt, a brüsszeli koncepciók tétje megnőtt, és Magyarország útjában van, nem mondom, hogy mindennek, de sok mindennek, amit szeretnének. Ebből a szempontból viszont nehezebb lesz a választás, mert sokkal több energiát fog mozgósítani Brüsszel velünk szemben, mint amit mozgósított 22-ben. Na most erre varjanak gombot, akkor most mi hogy is állunk? Tehát azért, hogy nyitva van a meccs. Ezt akarom mondani. Tehát valaki azt gondolná, hogy ez lefutott, ne engedjék, hogy megtévesszék önöket, ez a csata egy nyílt csata. Ahogy a Rambo filmekben, vagy a Rocky filmben mondja a főhős, mindig a végén van vége. És tényleg, egész addig ez nem dőlt el. És éppen egy friss, ropogós jelentés van itt a kezemben, ami a képviselőház, a Washingtoni Képviselőház igazságügyi bizottságának a jelentése, tegnap jött ki, és arról szól, hogy az Európai Unió milyen nyomást helyezett különböző amerikai közösségi média szolgáltatókra, hogy hogyan befolyásolja a politikai véleményt, milyen véleményeket kell letekerni, milyen vélemények nem kívánatosak, és hát ebből kis térkép, minden tartozik hozzá, több 100 fölötti oldalon levezetik, hogy a Brüsszel és az Európai Unió hogyan befolyásolta csak az elmúlt években az európai választásokat. Mi a véleménye erről, illetve hogy ezt a jelentést ki lehet bővíteni majd akár a magyar választással is? Szerintem ki lehet már most is. Hát ha megnézem a ellenzéket támogató médiát, akkor ki tudom mutatni, hogy ki hány 100 millió forintot kap Brüsszelből. Most nem akarok itt neveket mondani, Telex meg ilyenek, de például van olyan, hogy újságíró akadémia, hogy nem, hát ezeknek a lapoknak az újságírói tanítanak ott, és fölveszik oktatási munkabérként a lóvét. Tehát kicsit meg van tekerve, de nem túl bonyolult azért. Tehát onnan küldik rendszeresen, mi ezt látjuk is, van szuverenitásvédelmi hivatal, az föltárja ezeket, dokumentálja, időként közzéteszi. Ezzel most elviccelődünk, de ez nem gyerekség, mert valójában mégiscsak arról van szó, hogy egy külhatalom akarja eldönteni, hogy Magyarországon milyen választási eredmény szülessen, és ezt lehet fideszes konteónak vagy agyszüleménynek mondani, de azért az amerikai képviselőháznak a jelentése, amely ezeket a tényeket rögzíti, azért talán komolyan vehető. Ráadásul itt van még az a bajunk is, hogy közben Kijev felől is beszálltak a kampányba, és onnan is küldik a pénzeket, ne legyen illúziónk, dokumentálva is van ez, nem feltétlenül készpénzt küldenek, de például nagyértékű informatikai szolgáltatásokat Ukrajnából küldenek az ellenfelünknek, a Tisza pártnak, aki azért nem fizet természetesen, illetve nem ő fizet, és nem akarok fölfejteni itt mindenfajta bonyolult ügyeket, de ezek ismert mechanizmusok, tehát nekünk arra készülnünk kell, hogy nem az a kérdés, hogy megesszük-e reggelire az ellenzéket, meg. Ez egy fontos dolog, hogy az ellenfél szavazótábora olyan emberekből, olyan közösségekből áll, akinek nem számít, hogy a leendő magyar kormányt azt egy másik külhatalom tenyeréből etetik. Nekünk számít, nekik nem. És azt akarom ezzel mondani, hogy mindannyian tudjuk, hogy mi a pálya, ez nem lesz döntő faktor a választáson. Az Európai Bizottság folyamatosan cenzúrázza a tagállamok nyilvánosságát. Lehet, hogy nem fogunk egyetérteni benne, de mondok egy egészen nyilvánvaló esetet. Most van egy orosz-ukrán háború.
Az Unió úgy döntött, illetve a bizottság, hogy semmilyen orosz hírforrás nem szabad beengedni az Európai Unió területére. Tehát ma az a helyzet, hogy amikor önök nézik a televíziót, hallgatják a rádiót, internet, akkor ma az van, hogy az Unió az ukránok melletti érveket, tudósításokat, elemzéseket beengedi, és van egy rendelet, egy nyilvános rendelet, ami megtiltja a tagállamoknak, hogy ezzel az ukrán véleménnyel vitatkozó orosz érvelést megismerhessük. Nem arról az, hogy kinek van igaza, és hogy erősítsük meg az ukránok érveit, hanem arról, hogy a másikat meg se ismerheti. Azt tilos mutatni. Ma itt tartunk azért, amikor Brüsszelről gondolkodunk, meg a cenzúráról, akkor ez a helyzet. Ezt mi lenyeltük, tulajdonképpen tiltakozás se volt ez ellen. Elfogadtuk, hogy hát ez így van. De ha jól belegondolunk, normális esetben ez nem lehetne így. Hát ha Magyarország területén kívül zajlik valamilyen háború, akkor szerintem joga van a magyaroknak ahhoz, hogy ne csak az egyik, hanem mind a két álláspontot megismerjük. De ez ma nem lehetséges, ez Brüsszel cenzúrázza. Ez a mindennapi valóság. Tehát ha megnézik a világgazdasági számokat, a világ nemzeti össztermékéhez való hozzájárulást, a nemzetközi össztermékéhez való hozzájárulást, Ázsia, Kína, Egyesült Államok, Európa. Akkor látják, hogy Európa lefele jön, az amik küzdenek és tartják magukat, az ázsiak megjönnek fölfele. De ha megnézik a szabadalmak számát, a találmányok számát, az új technológiákat, ugye az amerikai elnök elmondja minden nap, ahogy elvárható egy amerikai elnöktől, hogy vannak itt mindenfajta vélemények, de mi vagyunk a legnagyobbak, legerősebbek, és így tovább. De azért ezt már, ha meg is hallgatjuk, úgy érezzük, hogy van ebben igazság. Talán egy-két területen, de hogy már nincs minden területen így, az nyilvánvaló. Ahogy az európai piacot védenünk kell, a magas technológiájú, vagy akarják védeni, a magas technológiájú Ázsiából érkező árukkal szemben. És nem arról van szó, hogy a kínai tornacipőt kell kívül tartani Európán, hogy ne menjenek tönkre az európai tornacipőkészítők, nem erről beszélünk, hanem beszélünk a gépiparról, beszélünk az űriparról, beszélünk az IT-ról, beszélünk a telekommunikációról, a legmodernebb iparágakról beszélünk, ahol a nyugat már csak védekező pozícióban van. Most ezért mindannyiunk számára, nekem is, és önöknek is az a kérdés, hogy na jó, akkor most hogyan? És ráadásul benne vagyunk az Európai Unióban. És az Európai Unióhoz semmilyen reményt nem szabad fűzni a következő időszakban. Tehát az a jobb leszámolni. Nem egyszerű, tudom, lelkileg, nagyszerű gondolat, mindannyian tudjuk, az egyik legnagyobb gondolat, legnagyszerűbb gondolat az volt, hogy háború helyett az európai országok működjenek együtt. Remek. De ami kijött ebből az egészből, az ma az, amiről itt beszélünk, hogy cenzúra van, hogy bele akarnak tolni bennünket egy háborúba, hogy el akarják vinni a pénzünket Ukrajnába, hogy bele akarnak szólni abba, hogy hogyan neveljük a gyerekeinket, meg akarják mondani, hogy kikkel éljünk együtt, és engedjük be a migránsokat. Tehát onnan borzalmas dolgokat mondanak. Tehát nyilvánvaló, az, ami ott van, az nekünk többé nem vonzó. Most van ennek a béketanácsnak néhány olyan pontja, amit én is tudnék kritizálni, nem elég kidolgozott. De az igazság az, hogy az ENSZ megbénult. Az igazság az, hogy a háborús konfliktusokat a nemzetközi intézmények nem tudják rendezni. Se az ENSZ, se a Biztonsági Tanács, semmi. Se az Európai Unió. Tehát vagy az van, hogy nézzük a megbénult nemzetközi intézményeket, és sajnálkozunk, vagy azt mondjuk, hogy emberek, ezt hagyjuk abba. Ezzel nem megy. Próbálkozunk valahogy másképpen. És az amerikai elnök azt mondja, hogy ő erre vállalkozik. Kevés dolog van, amire nem vállalkozna, különösen, hogyha a világ hírnév felé megy, mert ugye, mint mondom, fantasztikus, nagyszerű sose volt, tehát mégiscsak a repülő is akkora, hogy nem fér be a kontinensre, vagy Magyarországon lehet nem tudna leszállni. Mert Amerika az ilyen. Én azt megértem, hogy egy európai kultúrájú embernek ez nem tűnik egy ilyen tárgyalásos megoldásnak. Meg hiányzik belőle a konszenzus keresés, meg sok minden hiányzik belőle, de azért a tény mégiscsak az, hogy tönkrementek a nemzetközi intézmények. Megbénultak, sok pénzt emésztenek föl, bürokratikusak, és nem oldanak meg problémákat. Akkor próbáljunk ki valami mást. Én is azért gondoltam, és kértem a kormánytól felhatalmazást, hogy hadd csatlakozzunk ehhez, hogy próbáljuk meg. Az biztos, hogy a régiből nem jön ki más sem. Most persze elvisz Grönlandig is, de az már egy olyan messze lévő dolog. Ilyen nagy jégdarabokról is beszéljünk, tehát arra most nem vállalkozom, mert az egy másik nagyon nehéz kérdés. Van ennek aspektusa jó néhány, hogy hogyan kell rendezni egy konfliktust, amikor a nagy amerikai oroszlán bekopogtat a kis dán állam egyébként hatalmas területű, de csak 57 000 ember által lakott területére, csak hogy miért egy országképzet alakulnak ki a fejünkben Grönlanddal kapcsolatban, ezt tegyük félre. Úgy ország, hogy 57 000 laknak benne. És mind a két állam NATO tagállam. Akkor én
azt gondolom, hogy Magyarország is óvatosnak kell, és azt kell mondani, hogy egy kétoldalú konfliktus, van egy intézmény, amiben mind a ketten benne vannak, ez a NATO. Ha akarjuk nemzetközileg tárgyalni ezt a dolgot, a NATO-n belül tárgyaljuk meg, ott van a legtöbb esély a rendezésére. Aztán majd meglátjuk. Tehát én csak azt akarom mondani, hogy nem kell minden intézményt kidobni, mert lehetnek olyan intézmények, például a NATO, amely ilyen konfliktusok kezelésére alkalmas. De ugyanaz intézmény már nem volt alkalmas mondjuk az orosz-ukrán háború megakadályozására, ott valami mást kell csinálni. Tehát én csak tehát föl akartam szabadítani inkább az önök fejében a gondolkodást, vagy a gátakat, hogy nem kell ragaszkodnunk a nemzetközi jog hagyományos fölfogásához, mert az csődöt mondott, nem kell ragaszkodni a hagyományos nemzetközi intézményekhez, és örülni kell, hogy végre vannak emberek a nemzetközi politikában, ráadásul nálunk nagyobbak, akik ezt a bizonyos fát megrázzák, és megpróbálják újra rendezni a nemzetközi viszonyokat. És ha már az amerikai elnökről beszéltünk, ugye jó ideje napirenden van, hogy Donald Trump Magyarországra jöhet. Tudunk erről valamit? Csalogatom. Hogyan? Adtam időpontokat például. Na! Nem tudom, hogy ez a barátkozásnak a legmegfelelőbb formája, de minden esetre van közöttünk erről beszélgetés. Ugye van egy határozott megállapodás is, amit az amerikai elnökkel, meg az orosz elnökkel is megkötöttem, ami arról szól, hogy ha lesz előrelépés és lesz békecsúcs, akkor az Budapesten lesz. Erre vonatkozóan mind a két fél a szándékát megerősítette, tehát szerintem ez előbb-utóbb lesz. Ha lesz béke, akkor lesz békecsúcs is. Hiszen arra tanították az európai embereket az elmúlt 4 évben, hogy a háború jó. Oroszokat meg lehet verni, le lehet őket győzni, jó átételre lehet kötelezni őket. Nem kerül egy fillérünkbe se, legyőzzük őket, jó átételt fizetnek és pénzünknél vannak. Ez a mese van eladva Nyugat-Európában. És ott ezt elképzeljük, hogy olyan emberek élnek, akik ezt elhiszik. Hát és ebből kéne valahogyan kijönni. Csak nem volt célom azzal, hogy ezt mind leírjam, csak azt akartam érzékeltetni önökkel, hogy az a helyzet, amiben vagyunk, rendkívül veszélyes, rendkívül kockázatos, nagyon észnél kell lenni, és nem szabad megenni azt a mesét, hogy ha Brüsszellel fújunk egy követ, akkor jól járunk. Mert pont fordítva van az igazság. Muszáj nemzeti úton maradni, még a külpolitikában is. Az nem véletlenül van, hogy egyfolytában azzal foglalkoznak, hogy elvegyék a tagállamoknak a vétójogát. Nyitok egy záróját, ami egyébként nem is vétójog. És egy másik világ, másik logika, annak is van észszerűsége, de más, mint a béke talaján álló civil politikusoknak a gondolkodásmódja. Ezért szerintem mindent meg kell tennünk azért, hogy az a helyzet ne jöjjön létre, hogy egy orosz-ukrán-szláv testvérháborúból, mert itt tartunk ebben a pillanatban, először regionális, aztán meg európai, aztán meg lehet, hogy világháború legyen. Ez a perspektíva nincs lezárva. Ez a perspektíva ki van nyitva. Én nem mondom, hogy el fogunk jutni idáig, de hogy a veszély az ebben benne van, egy regionális, európai háború veszélye benne van, az biztos. Még akkor is, ha ez nem a holnap reggel problémája, ez a holnap utáné. Mert a holnapnak nem az a probléma, hogy ide jön a háború, hanem hogy tőlünk visznek el oda dolgokat. Például a fiatalokat katonának, meg a pénzünket oda a frontvonalra. Én nem akarok riogatni senkit, csak azt akarom érzékeltetni önökkel, hogy az a kötél, ami ma az európai politika táncol, az nem csak az a baj vele, hogy vékony, mert hogy kötél, hanem nincs is megfeszítve. És bármikor le lehet róla esni, le lehet csúszni róla. És ezért észnél kell lennünk. Tehát én azt gondolom, arra a kérdés, hogy mikor lesz béke, lesz egy béke, egy orosz-ukrán fegyvernyugvás, talán béke is, de hogy aztán ne kezd 1200 kilométeres frontról beszélünk, bármelyik pontján bármikor lehet határincidens, tehát hogy egy béke után ne törjön ki egy újabb háború, egy határincidens okán, és ne csúszunk bele háborúk egymás követő sorozatába, hanem egy békével valóban le lehessen zárni a háborút, ahhoz az kell, hogy európai katonák ne állomásozzanak Ukrajna területén orosz jóváhagyás nélkül. Ha ezt nem tartják tiszteletben, ezt a szabályt, abból lesz egy olyan háború, ami meg fogja közelíteni Magyarország határait is, és újabb háborúkat fog eredményezni a következő évtizedekben. Tehát az én kihívóim Brüsszelben vannak. Nekem Magyarországon nincsen kihívóm. Küldtek ide valakit, az egy másik dolog. Tehát Magyarország ugyan megmenekül egy bajtól, hogyha megnyerjük a választást, de az igazi csatát nem itt kell megvívni, hanem utána még Brüsszelben, hogy ne tudjanak beletolni a háborúba. Azt kell mondanom, hogy az itthoni választás, hogy ez az előföltétele annak, hogy a brüsszeli csatákat meg lehessen nyerni. Ott vannak az ellenfeleink igazából. Az a nehéz dolog.
És hívhatjuk őket Ursula von der Leyennek is, vagy Manfred Webernek, vagy éppen hozhatjuk a német kancellát. Milyen érdekes, hogy csak német nevek jönnek elő. Fene érti ezt az európai történelmet, de hát ez már csak így van.